Sok szeretettel köszöntök mindenkit itt a Bárdi Autó YouTube csatornáján, az én nevem Zsolt. Szeptember végén nyitottuk meg legújabb régióközpontunkat Óbudán, a Rákóczi út, vagyis a 11-es főút és az Attila utca találkozásában. Minden bizonnyal ez az új kirendeltség az ország legnagyobb autóalkatrész üzletháza. 7500 köbméter föld megmozgatása után közel 3000 köbméter beton, 300 tonnányi betonacél, 7000 négyzetméternyi zsalúanyag, 3500 négyzetméternyi falazóanyag és több mint 15 km elektromos erős és gyenge áramú kábel felhasználásával több mint 100 szakember összehangolt munkájának eredményeként az ország egyik legmodernebb autóalkatrész áruháza épült fel. 21. század, 2885 négyzetméteren, de nézzük meg közelebbről! Vásárlóinkat kiemelkedően tágas és kényelmes vevőtérrel, valamint az ország második legnagyobb raktárával várják szakértő értékesítő kollégáink, akik így a 10 keresett alkatrészből 9-et azonnal helyi készletről tudnak biztosítani vevőink számára. A többszintes raktár 1385 négyzetméteres területtel rendelkezik, legyen szó személyautó, munkagép, teherautó, kamion vagy éppen autóbusz alkatrészeiről, itt minden megtalálható. De elérhetőek itt akár garázsipari berendezések, diagnosztikai eszközök és szerszámok, munkavédelmi ruhák és cipők, vagy akár kenőanyagok, felszerelési cikkek is. Ebbe az óriási raktárba ugyanis naponta többször is érkezik áru a 4 millió különböző termékből álló központi raktárkészletünkből. Új áruházunkban a szélesebb választék mellett kiemelt figyelmet fordítottunk arra, hogy a vásárlási élmény könnyedebb és egyszerűbb legyen. Éppen ezért mindenkinek a számára egy 27 férőhelyes, ingyenes, föld alatti mélygarázs áll rendelkezésére, amit egy lift köt össze az eladótérrel. Ennek köszönhetően pedig könnyedén be lehet pakolni a különböző alkatrészeket az autóba, anélkül, hogy különösebb cipegedésre lenne szükség. Várunk mindenkit sok szeretettel új óbudai kirendeltségünkön a megszokott nyitvatartási időben, akár szombaton is. Hogyha valaki a személyes látogatás előtt telefonon érdeklődne, akkor vegye igénybe telefonos ügyfélszolgálatunkat a díjmentesen hívható 1415-ös zöld számon.